Van, hallgatom a szülési dátumát és a keresztnevét. Üdvözlöm, kedves Zoltán Erzsébet vagyok, 56-04-18-án születtem, és kérném szépen a háztisztítást is, de szeretném kérni a pénzenergiát is, mert ennek köszönhetően régebben már kértem öntől, és 600 000 forintig jött be. Üdvözlöm, kedves Zeus, én Tünde vagyok, és 43 éves és Szlovákiában élek, onnan hívom önt, és már kértem a Róna rituálét, és sikerült is nyernem vele 2000 eurót, nem tudom, hogy ez forintban mennyit jelent, de nagyon jól jött, úgyhogy szeretném újra kérni ezt a lehetőséget. Jó estét kívánok, köszöntöm! Jó estét kívánok, Erzsébet vagyok, 57 éves. Erzsébet és 57 éves. Erzsike nagyon jól döntött, önnek 3 napon belül nagy összeg üti a markát. Szeretettel köszöntöm, itt van velem adásba. Üdvözlöm, kedves Zeus, Mária vagyok, és 42 éves. Mária drága, nagy összegre gondolt? Igen. Jó, Mária nagyon jól döntött, Mária, önnek 7 napon belül ott lesz az az összeg. Jó napot kívánok! Üdvözlöm, Zeus, Andrea vagyok, 7409-12-én tettem, és szeretném kérni a Róna kört. Andrea drága, természetesen Andrea, ön nagyon szerencsés, mert Andrea, önnek 7 napon belül nagy szerencséje lehet. Szeretettel köszönöm! Nagyon boldog vagyok, egy új nevet írok fel és egy összeget, itt van velem adásba. Jó napot kívánok, Margit 54, és 8 milliót szeretnék. Margitka drága, nagyon boldog vagyok, hogy igen, feltűzöm ebben a pillanat. Ez igen, Margitka. Így kellett csinálni, Margitka. Szeretettel köszöntöm, itt van velem adásban. Üdvözlöm, Anikó vagyok, 43 éves. Anikó drága, ön szerencsés ember, mert Anikó, ön részt vett ebben a titkos rituáléban, ami egy héten belül gazdaggá teszi. Anikó, én nagyon boldog vagyok. Anikó, ebben a pillanatban felkerül a felügyelhetetlen. Egy nevet számot kék, Alexander Mágus vagyok. Üdvözlöm, Alexander, én Andrea vagyok, és az 5-ös kérem szépen, és én már kértem ezt a sorsfordító mágiát, és nyertem ennek segítségével 500 000 forintot, de most többet szeretnék. Egy nevet születési dátumot kérnék szépen. Üdvözlöm, Alexander, Erika vagyok, 56-04-án születtem, és én nagyon szeretem magát, mert mindig elhozza ezt a pénzsiker és szerencsemágiát, ami egy nagyon jól működő dolog. Egy nevet számot kérnék szépen. Üdvözlöm, Alexander, én Ildikó vagyok, és az 5-ös kérem szépen, és én minden alkalommal szoktam jelentkezni az ön műsorában a mágiára, és minden alkalommal van is eredménye. Egy nevet és egy számot kérnék szépen. Üdvözlöm, Alexander, Krisztina vagyok, és az 5-ös számot mondom, viszont előtte még elmondanám önnek, azért hívtam fel, hogy ezzel egy sorsfordító mágiában már részt vettem önnél korábban, és nem is hittem volna benne, hogy tényleg minden meg tud változni. Az új munkahelyem lesz, és az otthoni párkapcsolatom is jobban alakul, úgyhogy minden tényleg sokkal jobb lesz. Nevet születési dátumot kérnék szépen. Üdvözlöm, Alexander, Margit vagyok, és 50 éves is. Nagyon szeretem magát, és szeretném kérni ezt a különleges pénzsiker mágiát. Alexander Mágus vagyok, egy nevet születési dátumot kérnék szépen. Üdvözlöm, kedves Alexander, én Tünde vagyok, 71-04-15-én születtem, és a múltkor már regisztráltam erre a sikermágiára, és valami különleges gyertyamágia is volt akkor, és annak köszönhetően, gondolom, mivel hogy akkor ez volt, előléptettetek a munkahelyemet. Alexander Mágus vagyok, hadd halljam ennek a különleges ember nevét, születési dátumát. Jó napot kívánok, én Erzsébet vagyok, Szaboni Erzsébet vagyok, és 56-04-18-án születtem, és kérem szépen ezt a gyorsított pénzmágiát. Azt adom, Erzsike drága, azt jelenti végsős, hogy akár egy héten belül váratlan szerencséből egy nagyobb pénzhez kell, hogy jusson. Alexander vagyok, évet születési dátumot kérnék szépen. Üdvözlöm, Alexander, Mária vagyok, 76-12-13. Köszönöm szépen. Már is közel teszem, akkor Marika egy jó erős nyereményhez a gyorsító gyertyával. Egy nevet születési dátumot kérnék szépen. Üdvözlöm, Alexander, Anikó vagyok, 56-04-18. 04-18, jókor telefonált, jókor időzített, Anikó. Egy nevet számot kér szépen. Üdvözlöm, kedves Alexander, én Júlcsi vagyok, és majd az 5-ös kérem szépen is, és nagyon-nagyon kérem a segítségét, mert nagyon nagy bajban vagyok. Üdvözlöm, hallgatom. Üdvözlöm, kedves Lomi Mester, én Erzsébet vagyok, és azt szeretném önnek elmondani, hogy kértem öntől a múltkor 3 szerencseszámot,
és megjátszottam a lottón, és képzelje el, hogy mind a 3 szám nyerő volt. Üdvözlöm, hatom a keresztnevét, életkorát. Üdvözlöm, kedves Lominió, Ildikó vagyok, és 39 éves, és én már kértem öntől régebben ezt a föníciai pénzrituálit, akkor nem a gyémánt rituálé volt, hanem ez a normális pénzrituálé, és akkor a nagy szerencsét hozott nekem, hogy 5 millióhoz jutottam ennek a segítségével. Merlin vagyok. Üdvözlöm, kedves Merlin, én Tündi vagyok, 71.04.15-én születtem, és önben van az egyetlen reményem, mert nagyon nagy bajban vagyok anyagilag, több millió forintra lenne szükségem, úgyhogy nagyon szépen kérem, már eddig is kértem a segítségét, és segített, és mindig most is nagyon-nagyon kérem, hogy segítsen. Szeretettel köszöntöm, Merlin vagyok. Jó napot kívánok, üdvözlöm, kedves Merlin, én pedig Erzsébet vagyok, és kértük már öntől ezt a pénzteremt energiát, illetve jobban a férjem, és 4,5 millió forintot sikerült nyernie. Szerint ékorát kérném. Üdvözlöm, kedves Angéla, én Andrea vagyok, és 39 éves. És régebben beszéltünk, úgy szeptember tájékán, kértem öntől már ezt a pénzforráshoz való lehetőséget, a csatlakozást, és hát képzelje el, nagyon halkan mondom, de nagyon nagy szerencséért, hogy 15 milliós nyereményem lett ennek köszönhetően. Üdvözlöm, a keresztnevét és az életkorát kérném szépen. Üdvözlöm, Erzsébet vagyok, 58 éves. Erzsébet, 58. Én most ezen a mágikus mesterszám napján az ön nevén elhelyeztem ezt a kristályt, és elhelyezem a pénzforrásába azért, hogy önnek a mai napon a hatalmas pénzösszeg megérkezzen. Üdvözlöm, gratulálok, és itt van, a keresztnevét kérném. Üdvözlöm, Katalin vagyok, és 59 éves. Kedves Katalin, nagyon örülök neki, hiszen ön az egyik szerencsés, akinek elhelyezem a nevén, és 4 napon belül milliós összegekhez fog jutni még. Nagyon szeretettel üdvözlöm. Jó napot kívánok, István Erzsébet vagyok, és 52 éves. 50 éves, 52 éves, köszönöm szépen. Kedves Erzsébet, egy héten belül 70 000 forint fog önhöz jönni. A mágikus szeánsz által elő fog ez jönni a pénzspirál erejével. Szeretettel köszönjük, jó napot kívánok! Itt van velünk élőadásban. Üdvözlöm Önöket, kedves Rózsa, én Judit vagyok, 39 éves. Judit, drágám, ne haragudjon, de ugye azt várja tőlem, hogy az igazat mondjam. Igen, természetesen. Azt látom, hogy rettenetes lelkiismeret furdalása van, mert lett volna egy gyermek, de a helyzet nem olyan volt, hogy megengedhesse azt, hogy az a gyermek világra jöjjön, és hát sajnos, őszinte legyek, elvetette. Igen, így történt sajnos. Itt van velem Méri Alsó, és köszönöm a türelmét. Üdvözlöm, kedves Napsugári, én Ildikó vagyok, és Szlovákiából telefonálok. Köszönöm. És nagyon szeretnék önnek köszönetet mondani, mert kértem már régebben ezt a szerencsemalom erejével ezt a lehetőséget, a kívánságkutat, és képzelj el, hogy nyertem Jokerral 3300 eurót. Nagyon boldog vagyok. Igen. Szeretettel köszönjük élőadásban. Üdvözlöm Önöket, kedves Nenus és Napsugár, én Erzsébet vagyok, és mióta Önök vannak a képernyőn, és van a pénzkapu, én minden alkalommal jelentkezek Önöknél, és átlépek, és ráerősítést kérek. És azóta teljesen megváltozott a helyzetem, az anyagi helyzetem, nagyon jó lesz, úgyhogy folyamatosan jön a pénz innen, onnan, amonnan, csak azt veszem észre, hogy nincsen gondom, és mindenre elég, úgyhogy én nagyon szépen köszönöm. Köszöntjük, jó napot kívánok! Üdvözlöm Önöket, én Tünde vagyok, 71.04.15-én születtem, és szeretnék átlépni a pénzkapun, és mivel nagyon nagy szükségem lenne a szerencsére pénzre, szeretném megkérni Önöket, hogy bölgessék meg nekem is ezt a szerencsemalmot. Üdvözlöm, jó nap kívánok! Üdvözlöm, kedves Janus, Andrea vagyok, 74.09.12-én születtem, és 5 millióra lenne szükségem. Andi, 21 éves kora körül milyen döntést hozott az életében? Hát akkor mentem férjhez. Jó döntés volt. Elindul 5 millió forint 10 napon belül az Andi életébe.